leszel egy szűkszavú gyerek. Ó, hogy összetettük a szánkat. Igen. Ott anya. Na mi van, dumagép? Meséljél. Na milyen jó dolgod van neked itt? Csak pihensz, játszol. Hát most mit nézel? Hát most pont úgy néztél, mint apád, mikor elalszik. Igen. Hát hova készülsz te? Hova készülsz te? Zsupsz. Igen. És lecsúsztunk a párnáról. Hely! Jaj, mi van etten a kis szádban? Mit veszünk oda a számba? Nem veszünk oda? Hely!